időkerekét, álmodjunk mesét. 1858-at írunk. Hajdúböszörmény déli határában, a Tóczó-patak mentén, a középkori Zelemér falu gótikus templomának maradványa, a Csonka-torony állít emléket Isten dicsőségének. Több mint másfél évszázad után hazakerült, és megtalálása óta első alkalommal nézhető meg a városban a böszörményi kincs. A leletegyüttest a hajdúböszörményi határban 1858-ban találták. 1858-ban került elő Hajdúböszörmény határában, a Csegehalom környékén, a Csegehalom közelében, a pontos előkerülési helyét nem tudjuk. 2 napszámos éppen ebédelni készült a kukoricakapálás közben, és a földbe mélyített tűzhelyhez éppen gödröt ástak, amikor hirtelenjében a késük valami kemény, fémes tárgyban csikordult meg, és nagy meglepetésükre egy sisak fordult ki a földből, és lelkesen továbbástak, és a sisak után további bronzedények, illetve bronzkardok kerültek még a felszínre. Maga a leletegyüttes előkerülésekor minden valószínűség szerint a hajdúböszörményi református egyházközséget, illetve a református lelkészt értesíthették legelőször, így maga a kincs a egyházközséghez került, és az egyházközségen keresztül jutott el a kincsnek az egy része a Magyar Nemzeti Múzeumba. Majd egy másik része a Debreceni Református Kollégiumba, illetve érdekes módon már akkor is műgyűjtők megjelentek nagyon hamar, és a kincsnek a harmadik részét pedig műgyűjtők vásárolták föl. A kincset körülbelül 3000 évvel ezelőtt rejthették el. Ez a késő bronzkornak a legvégső időszaka. Annyit tudunk erről az időszakról, hogy eléggé zűrzavaros időszak volt, háborúkkal, hadjáratokkal tarkított időszak volt. Ennek következtében megjelennek az erődített települések a környéken, így például az Zeleméri földvár területén is sejtünk egy olyan erődített települést, amely már a késő bronzkorban is lakott volt, és amely egyidős lehet magával a kincsnek az elrejtésével is. Most először látható ilyen összetételben a kincs a Hajdúsági Múzeumban, ugyanis gyorsan szétszóródott a kincs előkerülése után, sok helyre került, a Magyar Nemzeti Múzeumba, a Református Kollégiumba, illetve műgyűjtők is fölvásároltak belőle jó néhány darabot, és gyakorlatilag most a Hajdúsági Múzeumnak sikerült összegyűjteni az összes még fellelhető tárgyat, és így egy helyen kiállítani. A Hajdúsági Múzeum történelmet írt azzal, hogy alapításának 90. évfordulója alkalmából kiállításon tárja a nagy közönség elé a böszörményi kincset. A tárlatnak jelentőséget ad az is, hogy a leletegyütteshez tartozó közgyűjteménybe került valamennyi tárgy bemutatásra kerül. A jeles eseményhez kapcsolódva nemzetközi régészeti konferenciát is szervezett a múzeum. Ebbe az évben ünnepli a Hajdúsági Múzeum 90 éves fönnállásán, és nyilvánvaló, hogy ez nem hiába most lett időzítve ennek a kincsnek a kiállítása, az állandó kiállításban. Ez egy olyan mérföldkő, hogy világszerte ismert, és Böszörményben még sohasem volt kiállítva, sőt, ilyen teljes anyag sehol sem volt még látható. Ehhez kapcsolódik egy konferencia, ami nemzetközi, tehát több előadó van külföldről, és ez egy 2 napos konferencia, ami kizárólag a hajdúböszörményi kincsről szól. Szakmai szempontból mennyire volt kihívás, milyen kihívás volt a kincs hazahozatala? Hát ugye rendkívül sokan próbálkoztak már vele. Ez most nekünk sikerült. Tehát kellett hozzá olyan múzeumi háttér és együttműködés, ami ezt az eredményt hozta. Tehát itt kiemelném a Nemzeti Múzeum hozzáállását, illetve a Debreceni Református Kollégiumét. A böszörményi kincset bemutató tárlatot július 2-án nyitották meg a Hajdúsági Múzeumban. A kiállítás megnyitóján Szekeres Gyula igazgató köszönetet mondott mindazoknak, akik részt vettek a tárlat anyagának összegyűjtésében. Majd Kiss Attila polgármester szólt a megjelentekhez, megfogalmazva, az akarat mellett
tettekre is szükség volt ahhoz, hogy újra együtt látható legyen a böszörményi kincs. A kiállítás fővédnöke Víg Anna Mária, az Emberi Erőforrások Minisztériumának főosztályvezetője kiemelte, nem mindennapos az a nyitottság, elszántság és elkötelezettség, mellyel Hajdúböszörményben találkozott. Többek között ez is motiválta, hogy elvállalja a kiállítás fővédnökségét. Hát ez természetes volt, hogy elvállaljam, hiszen egy nagyszerű kiállítás nyílt ma meg itt a Böszörményi Múzeumban. Tulajdonképpen az a döntés, ami a településeknek visszaadta az intézményeinket, elindított egy nagyon nagyszerű folyamatot, ahol minden település megmutathatja, hogy hogyan áll ehhez a kivételes kulturális intézményhez, a múzeumhoz. De az a példaértékű hozzáállás, amit Hajdúböszörményben tapasztalhattam, meg én is és kollégáim, az országosan is példaértékű. Ezen túlmenően a kincsnek, a kiállítás legfontosabb gyűjteményi egységének a nemzetközi jelentősége is kiemelkedő, valamint az az összefogás, amellyel az intézmények, a Nemzeti Múzeum, a Debreceni Református Kollégium is az ügy mellé álltak. Az a szándékunk, hogy a települések minél jobban megmutathassák a saját kincseiket, akkor is, hogyha ezek régészeti kincsek, akkor is, ha néprajzi kincsek, és itt erre nagy esélyt látunk Hajdúböszörményben. A tálatot Ilon Gábor, a Magyar Nemzeti Múzeum munkatársa ajánlotta a nagy közönség figyelmébe, végigvezetve a Bécset is megjárt kincs történetét. Ez egy szakmai szempontból itthon és külföldön is egyébként egy novum és unikum, hiszen a kincset soha nem látta még senki, még régész szakemberek se együtt, mert nem volt olyan szakember, aki egyszerre tudott volna jelen lenni Debrecenben, a Református Kollégiumban, és mondjuk a Nemzeti Múzeumban, esetleg még itt a helyi múzeumban is. Tehát ez egy nagyon nagy dolog. Én úgy gondolom, hogy nagyon sok kincs hányatott sorsú volt a 19. században, és azt megelőzően is, meg azóta is. A hajdúböszörményi kincs sem volt ilyen szempontból kivétel sajnos. Másik oldalra viszont nagyon pozitív, tudunk olyan kincsekről, amik elkallódtak. Végülis ez a hajdúböszörményi kincs bármennyi része is maradt meg, ezért mégiscsak megvan. A kiállítás megnyitón Szekeres Gyula igazgató elismerő oklevelet nyújtott át Oláh Sándornak a Hajdúböszörmény határában található régészeti lelőhelyek megóvása érdekében nyújtott elévülhetetlen segítségéért. Másnap, július 3-án és július 4-én a kincshez és a korszakhoz kapcsolódóan a múzeum az ELTE Régészettudományi Intézetével közösen nemzetközi régészeti konferenciát rendezett a polgármesteri hivatalban, melyen a korszakot bemutató ismert szakemberek mintegy 20 előadást tartottak. Hát én a Jasi Egyetem, ez Romániában van, magyarul Jászvásárnak is hívják. Tehát a Jasi Egyetemen tanítottam régészetet, most professzor emeritus vagyok. A kutatási területem az ősrégészet, a bronzkort is beleértve, és természetesen nagy örömmel fogadtam el a meghívást, hogy eljöjjek erre a konferenciára, ugye, ami köztudomás abban az alkalomból rendezték, hogy végre együtt van ez a híres bronzkincs, a nemzetközi szakirodalomban is jól ismernek. Vészabó Gábor a Hajdúböszörményi kincsről és koráról tartott előadást a nemzetközi konferencián. Kap-Mencén belül az egyik legizgalmasabb, legösszetettebb kincsegyüttes. Tulajdonképpen mind a elrejtésének a módja, mind a tárgy összetétele az emblematikus erre a korszakra nézve. Olyannyira, hogy talán nem csak a Kap-Mencében, hanem Európában is egy egyedülálló együttesről van szó. Tehát nem hiába az előkereséstől kezdve eltelt 150 éven keresztül nagyon sokan foglalkoztak, kutatták, hisz nagyon sokat segített a korszaknak a megértésen. Mi ez az érték, mi ez az egyediség? Hát egyrészt éptárgyak vannak benne, nagyon sok tárgy van benne, reprezentatív fegyverek és egy szimpózium étkészletnek a darabjai. Ezek rendkívül precízen, szépen megmunkáltak, bár van benne néhány meglepő módon kevésbé megmunkált darab is, de ez csak az érdekességét, meg a rejtélyességét emeli. Illetve
Az is különleges, hogy tudjuk azt, hogy hogyan került elő, hogyan volt lepakolva, hisz a egykori találók és a kincs gondozói, későbbi gondozói pontosan beszámoltak arról, hogy ez hogyan volt lerakva. Nagyon sokszor a kontextus is plusz információkat képes nyújtani, itt ezt is ismerjük. De önmagában, hogyha ezt nem ismernénk, akkor is azt kell mondjam, hogy a tárgyaknak, egyes tárgyaknak az egykori értéke, a mostani értéke is, az én azt kell mondjam, hogy Európa és talán világszenzációnak is számíthat.